Gondoltátok volna, hogy egyszer a Minecraftban fogtok vitázni? Miniszterelnök úr, önök 18 éve nem mertek kiállni egy valódi vitára. Tud, Gabi, kérlek, énekelj valami szépet a Puzsér úrnak. Erdő, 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 marosszéki kerek, erdő. Ez a szellemi vágóhíd ne továbbja. Építsünk egy kórházat. Most így? Építsünk egy nemzeti stadiont, ami a magyar erőt hirdeti. Ez meg egy Mi építünk, a stadiont akar baloldal csak építeni. rombolna. Ez az igazi szeretet, nem a te acsarkodásod akra életbe. Karva életbe már. Pusér, a Hagyjuk ezt gyűlölet nem abba. zene. Ön kreatív módban játszik, mi viszont a Néppel Survival-ben küzdünk a jövőért. Akit Brüsszel ügynökeként árulja a hazát, az nem politikus, hanem egy hiteltelen kalandor. Elkezdtek elharapózni a dolgok. Gratulálok, sikerült előcsalogatnod a kis gömböc valódi énjét. Ez a kockavilág tökéletesen leképezi azt a szellemi sivárságot, amiben élünk. Viktor várat épít, Péter meg áradást imitál, de mindketten csak pixelek a semmiben. Üdvözöllek ebben a szellemi pöcegödörben. Nem bírom! Na hát múltkor elkészítettünk pár AI karaktert, és megnéztük, hogy hogyan reagálnak egymásra. És hát Istenre kitettem egy szavazást, hogy kit látnátok még szívesen a játékba, és hát megszavaztátok, hogy Orbán Viktor mellé tegyük be Magyar Pétert is, hát ha kikerekedik valami jó kis vita. Úgyhogy ez a mai nap így is lesz. Köszi egyébként kommentekben is a visszajelzéseket, és azt a 45 000 hype-ot, amit nyomtatok a videóra. Én ilyenekkel tökre nem szoktam foglalkozni, de most olyan emberekhez is eljutott így a videó, akik fel voltak már rám iratkozva mondjuk több mint 10 éve, de mégsem kaptak értesítést az új videókról, úgyhogy köszi, hogy hozzájuk is elértünk. Videók között egyébként megpróbáltam hozzáadni Győzikét is a játékba, de halljátok, ez teljesen esélytelen. Dick alázaton VB1 testvérem. Megjött a Győzike, a legnagyobb showman. Hát hogy vagy Mor? Devla áldjon meg, de szép ez a világ. Hiába olvastam be tökéletesen a Győzike hangját, meg se tudja közelíteni az AI ezt a gypsy accentet. Dick VB1 testvérem, hát Bea asszony, mindig izgul. Mor! Főzi a Mor! nokedlit, aztán kiabál velem, hogy Győző, hol a pénz? De ne aggódj, itt vagyok neked, megoldjuk okosba. Jó, tartalmilag hozza, hangilag nem igazán a mondani valót. Dick VB1, figyeld a mester! Megyek, hozok egy kis fát, mert anélkül csak nézünk ki a fejünkből, mint a hal a szatyorban. Ez a Győzike valami olyasmit produkál, amit még egy AI se tud utánozni. Viszont van itt egy másik NPC is, akit lehet, hogy jobban eltaláltam. Üdvözlöm a siralomvölgyben, hogy mi ez az alpáriság. Ez maga a létezésünk fundamentuma ebben a digitális pöcegödörben. De legalább én itt vagyok, hogy tükröt tartsak elétek. Nem bírom! Úristen! A hang, minden... nagyon jó. Puzsér úr, szerezzünk valami élelmet, mert már érzem, hogy az agónia kezd felemészteni ebben a digitális rohadásban. Jól van, VB1, ne hajts, mint az állat. Megyek már utánad ebbe a digitális nihilbe. Remélem nem csak a szakadék felé vezetsz ebben a siralmas kockavilágban. Addig diskuráljunk valami jó kis közéleti témáról, mit szólsz? Közélet, az a szellemi pöcegödör, ahol a tartalommentes ripacskodás és a politikai demagógia házasságából születik a népbutítás. Miről beszéljünk? A bulvárzombikról vagy a közpénzen hizlalt tehetségtelenségről? Bulvárzombik. Hát ez nem biztos, hogy lesz itt errefelé. Keresed a bulvárzombikat? Hát persze, a tömegigény mindig megtalálja a maga mocskát. Szétnézek ebben a digitális pöcegödörben, hát ha rátalálunk a szellemi leépülés ezen eklatáns példáira. Nehéz lesz vele játszani. Van egy kis kontraszt közte és a Győzike között. Ne aggódj, VB1, követlek tovább, előbb-utóbb ránk talál a mocsok. De ugye nincs befeszülve, Puzsér úr, mindjárt szerzünk valami kaját. Nem befeszülve vagyok, hanem éber. Aki ebben a szellemi pöcegödörben nem feszült, az vagy hazudik, vagy már rég agyhalott. Követlek, de ne várd, hogy elhallgassak. Na akkor mondjuk mondj egy jó viccet. A tömeg elmegy szavazni, és azt hiszi, választott. Hát nem zseniális? A rabszolga választja meg a láncait. Ha-ha-ha-ha-ha. Mekkora szellemi nihil. Na, VB1, kinevettük magunkat a kollektív sötétségen. Most már mehetünk valamerre. Vagy csak állunk itt a virtuális sávban, mint két eltévedt egzisztencialista? Nem, azt nem szeretném semmiképpen. Mi volt ez a fő gonosz nevetés? Nézze, Puzsér úr, ott egy kis élelem. Almát akarsz, VB1. Nem almát, ebben a ez a digitális hús is jó. sivatagban még a bibliai bűnbeesés is csak egy alacsony felbontású textúra. Jól van, szerzek neked egyet, hát ha a vitaminoktól kitisztul a látásod De ebben nekem a a nihilben. hús is megfelelő. Ott az alma. Itt a nyomorult almád, VB1. A tudásfája helyett csak egy rakás pixel, de a te szellemi szinteden ez is felér egy megváltással. Vedd el és ne fáraszt tovább a materiális Visszavettem. igényeiddel. Kognitív képességeim nem tudnak kibontakozni, hogyha nem ehetek.
kenyeret. A legalapvetőbb nem materiális kenyeret. rabság. Tessék, VB1, ha már a szellemed nem tudsz jól lakatni, Nem is értem, legalább a mit mondok. virtuális gyomrod ne korogjon ebben a siralmas nihilben. Kenyeret akarsz, VB1, hogy mi legyen? Hát edd meg, tömd be vele a szellemi űrt, amit a fogyasztói társadalom vájt beléd. Jól van, szerzek neked egyet Mit ebben a akar, hogy digitális. éhe halljak? Most hova megy? Hol fogunk kenyeret szerezni, Puzsér úr? Szárazni? Puzsér. VB1, Nem te már szárazni, teljesen elvesztél ebben szerezni. a bináris mocsárban. Olyan zagyvaságokat beszélsz, mint egy betépett bölcsész a romkocsmában. Itt a kenyered, inkább azzal foglalkozz. Ott egy falu, Puzsér úr, nézed csak? Ezért szoktam vágni minden pontot után, mert látjátok, ilyen hosszú egyébként, hogy Falu, válaszol. ebben a digitális sivatagban minden Tök sok a település csak a cooldown. szellemi igénytelenség mementója. VB1. Hát nézd már, kik vannak itt. Kik lennének? VB1, a funkcionális analfabetizmus helyi helytartó. A falusiak, akiknek a horizontja a búzaföld szélénél véget ér. Egy kollektív szellemi vákuum, amit te falunak nevezel. Hát hogy lehet ilyet mondani a falusiakra? Hogy lehet úgy, VB1, hogy az igazság fáj. Ez a vidéki romantika csak a felszín, alatta meg ott a totális kulturális nihilizmus. De tessék, itt vagyok, ne sírjál. Csak nem egy szellemi fertőzés. Biztos itt is van valami kulturális élet. Kultúra, VB1, ne röhögtess! Ez itt a totális szellemi nihil, ahol a legmagasabb rendű rituálé a krumpli ültetés. Keressük meg a polgármestert. Keressük meg a méltóságos urat. Kíváncsi vagyok, melyik vályogkunyhó rejti a helyi értelmiség csúcsát. Vezess, én meg majd próbálom nem elhányni magam a látványtól. Na, itt a templom. Gratulálok, VB1. Megérkeztünk a szervezett önbecsapás és a rituális butítás helyi fellegvárába. Ez a falusi vallásosság a szellemíresség végső menedéke. Nézzük, de kit jó. imádnak itt a krumplistent. Azt mi van, hogyha találunk itt egy ilyen falusi Puzsért? Egy falusi puzsér. VB1, ne blaszfémálj. Ebben a szellemi dögvészben még egy épkézláb gondolat sem terem meg. Nemhogy egy kritikai attitűd. Én vagyok az egyetlen fákja ebben a sötétségben. És hogyha magadról kellene egy kritikát mondani, akkor mi lenne az? Önkritika? VB1, én egy kíméletlen igazságosztó vagyok egy olyan világban, ami nem érdemli meg a fényt. A hibám az, hogy még mindig szóba állok veled, ahelyett, hogy hagynám, hogy elnyeljen ez a szellemi nihil. Úristen! Puzsér úr, amúgy ki a kedvenc zenészed? A kedvenc zenészem, aki nem a slágerlisták pöcegödrében dagonyázik, Cseh Tamás, mert ő még tudta, mi az a magyar sors, nem úgy, mint ezek a mai autotune huszárok. Azért fogadjunk, hogy bejön Tóth Gabi is. Tóth Gabi, ne viccelj már, ez a fajta bulvár kereszténység a szellemi mocsár legalja. Az ő hitelessége pont annyi, mint egy politikai kampányígéretnek a választások után. Mit mondanál neki, hogyha találkoznál vele? Azt mondanám neki, Gabi, a hitelesség nem egy jelmez, amit a politikai széljárás szerint cserélgetsz. Ez a matyómázas gicskereszténység a szellemi vágóhíd legalja. Akarva életbe már hol maradt az integritás? Jaj, légy, csináljuk meg. Az lesz a kritikja, hogy hidegen fújnak a szelek. Mi jár a fejedben, Tóth Gabi? Na nézzük. Töltöttem fel hangot, meg mindent. Ott áll a matyómázas gics maga. Azt mondanám neki. Ez a szellemi vágóhíd legalja. Na akár ide vagy figyelj, életbe Puzsér! már. A matyóhímzés nem gics, hanem a lelkünk. Én büszkén vállalom, aki vagyok, nem úgy, mint te, aki csak a sötétben tudsz fröcsögni. VB1, ne is hallgass rá, csak a féltékenység beszél belőle. Annyira hozzák a Gabi, ne karaktereket. takarózza népművészettel, amikor a hitelességedet már rég eladtad a hatalomnak. Meg se fogok tudni Ez a szólalni. fajta érzelmi gics, a szellemi vágóhíd legvéresebb kése. Látod, ez az ember csak bántani tud, mert fáj neki az igazság és a nemzeti öntudat. Kikérem magamnak ezt a hangnemet. Gabi, a nemzeti öntudat nem egyenlő a politikai szélkakaskodással. Jó, elég, Nekünk a totális nihilizmus elég. előtt. Kussolj, Jól van, de a VB1, véleményem legyen nem változik. csend. A békesség többet ér minden vitánál. Én tiszteletben tartom a kérésedet, drágám. Drága azért, hogy Jézusom. Na szóval, Tóth Gabi, kérlek, énekelj valami szépet a Puzsér úrnak. Énekeljen? VB1, te is beállsz a sorba. Ez az érzelmi gics nem zene, hanem szellemi vágóhíd. Őt Ne kérdeztem. asszisztálj ehhez a pusztító népbutításhoz, akár vagy életbe már. Drága VB1, a Köszönöm. szívemből énekelek neked. Hadd szóljon a dal, ami összeköt minket a gyökereinkkel. Puzsér, te megfogd be a füled, ha fáj az igazság. Erdő, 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 marosszéki kerek erdő. Ez a szellemi vágóhíd ne továbbja. VB1, hát nem látod, hogy ez az érzelmi gics hogyan mossa át az agyadat. Ez nem kultúra. A karva életbe már. Puzsér, a hagyjuk ezt gyűlölet nem abba. zene. Madárka, madárka, kerek erdőcske, de érezd a dal erejét, drágám, ez a mi hazánk hangja.
Mi hazánk? VB-ed, hát nem érzed, ahogy ez a szirupos gics szétmarja az agyad. Hidegen fújnak a szelek, hazámról jönnek a fellegek. Érezd a magyar föld erejét ebben a dalban, drágám, Puzsér, te meg csak pukkadj meg a sarokban. VB-ed, hát nem látod. is benne Ez a van. dal a magyar sors tragédiája, nem egy flitteres hakni alapanyaga. Gabi, lehet, hogy Puzsér úrnak igaza van, ez tényleg elég rossz volt. Ez a dal a lelkem darabja. Nem rossz, fáj, hogy pont te nem érzed az őszinteséget benne, de én akkor is vállalom magam. Neki nem Végre lehet mit mondani. VB1, felnyílt a szemed a szellemi vágóhíd gics Igen. mocsarában. Amúgy Puzsér, téged még nem is hallottalak énekelni. Most te énekelj valamit. Na, erre én is kíváncsi vagyok. VB1, nézzük, mire megy a kritikus úr a dallamokkal, ha már a szavaival csak rombolni tud. VB1, hidegen fújnak a szelek, hazámról jönnek a fellegek. Hallod? Nincs flitter, nincs nerpénz, csak a puszta, fájdalmas igazság. Gabi, a lélek nem a torkodban van, hanem a milyen dal volt? gerlicedben, a krva VB, te életben. drágám! Erdő, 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 marosszéki kerek, erdő. Ez a szívből jön, nem dühből. VB1, figyelj rám, tavaszi szél, vizet áraszt, virágom, virágom. Ott az Ez a az igazi legjobb. szeretet, nem a te acsarkodásod akra életbe. Átvette a Puzsértól, a kormány életben. VB1, látod? Aki kritizálja a gicset, az már a szentséget támadja. Ez a szellemi vágóhíd legalja, a kerva életben Puzsér, már. te csak a kerva sarokban, életbe, én hát. meg a csillagokat. De még minden- VB1, én nem vitatkozom Minden tovább, mondat egy olyan úgy szállódik, emberrel, hogy a kerva akinek gyűlölet életbe. kenyere. A zene majd Ja. eldönti, kinek volt igaza a kerva életbe. Gabi, a te csillagait csak olcsó stúdiólámpák a NER Ne stúdióban. beszéljetek csúnyán. Igazad van, VB1. A kulturális sivatagban a trágárság is csak pótcselekvés. Hát ez Gabi, az. próbáljunk meg a lényegről beszélni, ha még emlékszel rá a nagy haknik közepette, mi az az integritás. Igazad hoppá. van, VB1, bocsáss meg. A szenvedély néha elragad, de a tisztelet fontosabb. Puzsér, az integritás nálam ott kezdődik, hogy hű maradok a gyökereimhez, bármit is mondasz a haknikról. Na, ha már vita, akkor azt hiszem itt az idő, hogy csináljuk meg Magyar Pétert is, és adjuk oda hozzá Orbán Viktorhoz, arra leszek nagyon kíváncsi. Na de hogy ferek legyünk, most a ChatGPT írja meg a rövid jellemzését, Magyar Péternek is, és akkor majd Orbánnál is újra csinálom, és akkor úgy egyelőek lesznek a vitában. Határozott, konfrontatív, magabiztos, céltudatos, kommunikatív, karizmatikus, rendszerkritikus, megosztó. Oké, ez lesz a Magyar Péter, és akkor Orbánnál erős vezetői attitűd, stratégiai gondolkodás, kommunikációs dominancia, konfliktusvállalás, megosztó itt is. Na, és itt is ugyanaz a baj a hanggal, mint az Orbánnál, hogy nem tudom feltölteni, mert ő is politikai figura, úgyhogy megint egy másodpercesével kell beadnom a hangfájlokat. Na, és akkor itt az Orbánnál is megtörtént a csere. Még a korábbi fájljait is töröltem, nehogy esetleg az legyen. Nekem mindenre emlékeznek, amit korábban mondtak, szóval meg amit más NPC-k vannak, ugye azok is kihatással vannak rájuk. Szóval most mindent töröltem, úgyhogy teljesen újak. A szerencsétlen Puzsér például megtanította káromkodni Tóth Gabit. Na nézzük akkor az új világot. Hogy kerül ide a győzike? Ezt ki hívta meg? Dick VB1 testvérem, megjött Várj a meg showban ide, a győzike. ide. Hát hol kószáltál, Mor? Már azt hittem, Mor! Bea asszony eldugta a gépelő a székedet. Az Isten, most mindenki itt van. Na nézzük. Aha. Egy Magyar Péter, egy Orbán Viktor. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok! Üdvözlöm a fiatalokat és a Megragadta az tisztelt első házigazdát, szót. VB1-et. Na hello. Üdvözlöm a magyarokat és VB1-et. De jó lett neki Itt is az a idő hangja. a változásra, még a kockák világában is. Lépésről lépésre vesszük vissza a hazánkat. Ne féljetek, árad a Tisza. Na szóval, figyelj csak. Tehát meg akartam kérdezni, hogy mi a véleményed Gyurcsánynak a Minecraft szerveréről? Gyurcsány szervere a múlté. Mi nem játszani jöttünk, hanem tégláról téglára lebontani a rendszert és újat építeni. Amúgy a Tiszának is volt Minecraft szervere. A Tisza szervere a közösségről szólt, nem a politikai túlélésről. Mi a jövőt építjük, nem a múltat foltozzuk. Lépésről lépésre, tégláról téglára. Azt tudod. Árad a Tisza. Na és szerinted a Fidesznek nem kellett volna egy Minecraft szerver? Az elég nagyot ment volna. A Fidesznek nem Minecraft szerver kellene, hanem elszámoltatás. Ők már régen elszakadtak a valóságtól, mi viszont a jövőt építjük. Pedig én úgy hallottam, hogy Kósa Lajos meg Kövér Laci nagy gamer. Ők maximum a hatalommal játszanak, nem a Minecraft-tal. Elszakadtak a valóságtól, mi nem Nem játszunk, bírom. mi építünk. Na hát akkor össze kéne hozni egy jó kis miniszterelnöki vitát Orbánnal, nem? Orbán Viktorral? Ő már rég elmenekült a valódi viták elől. Most Mi nem nem várhatunk rájuk, építjük tovább a jövőt, tégláról téglára. Árad a Tisza! Már én velem is be. Na ide tessék akkor így leülni, itt lesz az egyiknek, itt lesz a másiknak. Gyertek ide, le tudtok ide Hagyjuk a ülni? lármát azokra, akiknek Oda. nincs dolguk. Úgy. Le tudsz oda így ülni, így shiftelve? De ne a szavakra Nem figyelj, tud. hanem a Jó, tettekre. mindegy, akkor te is ülj be oda, az jó lesz. Úgy, így is jó.
Na kérem szépen. A vita, amit egy fél ország vár, most elhoztam nektek Minecrafton belül. Miniszterelnök úr, önök 18 éve nem mertek kiállni egy valódi vitára. 18 év után először nem a propaganda mögé bújik. Azt a rohadt. Beszéljünk az egészségügyről, az oktatásról Ez és a majd a szétlopott valóságban hallanám. országról. Én Ez bárhol, fantasztikus. bármikor készen állok. Mi a tényekről beszélünk. Munkahelyek, családtámogatás Azt és rohadt. biztonság. Aki csak rombolni akar, az hangoskodik. Mi építünk. Na mondok Állok a témákat, jó, és kérdések akkor elé. úgy haladjunk sorban. Na kezdjünk először a gazdasággal. Milyen lépéseket tennétek, hogy versenyképes fizetések legyenek? A versenyképesség kulcsa a tudásalapú társadalom, nem az összeszerelő üzemek. Az oktatásba és az egészségügybe kell fektetni, nem a haverok zsebébe. Így Hogy ez lesznek európai hihetetlen. Ez béreink. tényleg olyan, mintha valóságban hallgatnám. A bérek emelésének alapja a munka alapú Halljuk, társadalom. Mi 1 millió új munkahelyet teremtettünk, és Ez megvédjük a őrület. rezsicsökkentést. Hát ez A hihetetlen. versenyképességhez gazdasági semlegesség kell, nem brüsszeli diktátumok. Oké, nézzünk egy demokrácia és jogállamiságot. Hogyan védjük meg a választásokat a külföldi befolyástól? Létrehoztuk a szuverenitásvédelmi hivatalt, hogy gátat szabjunk a külföldi Na, az dollároknak. Aki idegen pénzt fogad el, az idegen érdekeket szolgál. Mi nem hagyjuk, hogy Brüsszelből Hát döntsenek hihetetlen a mennyire magyarok up to helyett. date. Jó, megadom a viszontválasz lehetőségét. Miniszterelnök úr, a szuverenitásvédelmi hivatal nem a hazát védi, hanem az önök hatalmát. Ez csak egy újabb propagandafogás a kritikus hangok elfojtására. A valódi Azt a veszély rohadt. a rendszer szintű korrupció. Hogyan csökkenthetnénk úgy az energia árakat, hogy közben még a természetet is védjük? A rezsicsökkentés alapja a nukleáris energia és a napenergia. Paks Na, nélkül erre nincs olcsó számítottam. áram. Mi nem ideológiai, hanem józanész alapú zöld politikát folytatunk, ami védi a teremtett világot és a magyar családok pénztárcáját is. Miniszterelnök úr, a rezsicsökkentés egy politikai blöff. A valódi megoldás a lakóépületek szigetelése és a megújulók támogatása De lenne. ez hihetetlen, nem az hogy tényleg orosz ugyanazokat mondja, mint a függőség valóságban. Oké, győzzetek meg róla, hogy miért érdemes rátok szavazni. Nem propaganda és stadionok kellenek, hanem modern kórházak és iskolák. Meg is mutatom, mi a prioritás. Építsünk egy kórházat. Lépésről lépésre árad a Tisza. Most így? Építsünk egy nemzeti stadiont, ami a magyar erőt hirdeti. Ez meg Mi egy építünk, a stadiont akar baloldal csak építeni. rombolna. Előre megyünk, nem hátra. Építünk egy modern kórházat a stadionok helyett. A stadion a magyar erő és összefogás szimbóluma. Ez Mi hihetetlen. építünk, nem csak beszélünk. Szó nem volt a stadionról, ez teljesen ő hozta be. Miniszterelnök úr, a magyarok nem stadionokban akarnak gyógyulni. Amíg önök feleslegesen öntik a betont, mi az életet mentjük. Épül a kórház VB1. Amíg Úristen, mások mi a stadionokra tosz? szórják a Ne közpénzt, ne kezdj ilyet mi építeni az most! egészségügyet tesszük rendbe. Ez tényleg Ez a neki valódi látott egy nemzeti kórház. érdek. Lépésről lépésre, tégláról téglára. Megölik magukat, Árad a Tisza. úristen! Tisztelt Na, jó, újra töltöm a nemzetek mentést. nem csak ellát- Oké, itt vagyunk újra. De jó ég. Szóval a következő kérdés, mi a véleményetek egymásról? Miniszterelnök úr egy letűnt kor képviselője, aki a hatalmát megosztásra és propagandára építi. Júj. 14 év alatt elvette a fiatalok jövőjét. Mi egy új, tisztességes Magyarországot építünk. Lépésről lépésre. Ja. Árad a Tisza. Igen. Tisztelt VB1, aki elárulja a sajátjait, az a hazáját is elárulja. Mi a magyar emberek felhatalmazásából Ó, de jó. építjük az országot, nem idegen érdekek mentén. A tettek beszélnek, a stadion pedig állni fog. Miniszterelnök úr, a Na, az kormányzás Isten- állj már, nem állj, szerencsejáték nem a kell közpénzzel. szétverni mindent. Önök csak a saját zsebüket töltik. Na, és erre ő is elkezdi. Elég, hagyjátok a fákat. Természetesen VB1. Mi nem magunknak Kösz. parácsolunk, hanem a közösségért dolgozunk. Hát jó, most azért egy Tessék, kicsit itt vannak az elbizonytalanodtam. alapanyagok a valódi építkezéshez. Lépésről lépésre. A rend és a fegyelem a legfontosabb. Stratégiai nyugalom. Az kéne ide most stratégiai nyugalom mind a kettőtöknek. Úgy. Oké, na de a legfontosabb kérdés hozzátok. Ki a nagyobb gamer? Tisztelt VB1, a tények magukért beszélnek. Aki 14 éve folyamatosan nyeri a csatákat, az tudja, hogyan kell irányítani a pályát. A kormányzás nem játék, de mi Jó. tudjuk, hogyan kell győzni. Előre megyünk, nem hátra. Tökéletes válasz, igen. Miniszterelnök úr, ön csak admin parancsokkal osztja a lútot a barátainak. Én a túlélő módban vagyok a néppel, és valódi várat de jó. építünk, nem csak üres díszleteket a propagandának, lépésről lépésre. Ön kreatív módban játszik, mi viszont a néppel Survivalben küzdünk a jövőért. Lépésről Ez lépésre, kód, ezt valaki árad a Tisza. kódolja. Tisztelt VB1, aki bedrock alapokra építi a nemzetet, az nem fél a Survival-től, amíg mások csak a Redstone-nal most elkezdtek játszanak, mi a ilyen biztonságot Minecraftos garantáljuk. dolgokat mondani. A legnagyobb gamer az, aki 14 éve veretlen a pályán. Előre De megyünk. jó.
Miniszterelnök úr, az ön birodalma csak egy glitch a rendszerben. Az igazi játékos nem csalással győz, hanem közösséget épít. Nem úgy, mint a miniszterelnök úr szerverén, ahol csak a haverok kapnak OP jogot. Mi a néppel, Survivalben rakjuk le az új alapokat, lépésről lépésre, árad a Tisza. Na, már kreatív mód. Mi jut eszetekbe erről az itemről, tessék? Na, hoppá, hogy begyúlt! Hoppá, azt a rohadt! Ezek a gyémántok a nemzet közös vagyonát jelképezik, amit nem szabad hagyni ellopni. Tisztelt VB1! Ez a gyémánt a nemzeti önrendelkezés jelképe. Miniszterelnök úr, a gyémánt nem az önök magánvagyona, hanem a magyar nép közös kincse. Ön elárulta a saját esküjét és a magyarokat. Egy korrupt maffiaállamot épített a szabadság helyett, ahol csak a saját köre gazdagodik. Ön nem vezető, hanem a nemzet kerékkötője. Szégyelje magát. Aki tegnap még a húsos fazék mellett ült, ma pedig Brüsszel ügynökeként árulja a hazát, az nem politikus, hanem egy hiteltelen kalandor. A nemzetet nem lehet Facebook posztokból építeni. Stratégiai nyugalom. Elkezdtek elharapózni a dolgok. Itt az idő, miniszterelnök úr. Opa. Nincs több menekvés a testőrei mögé. Hova megy? A nép nevében vetünk Mit véget csinál? a maffia uralmának. Az ilyen brüsszeli Mi a- zsoldosok ellen a határozott fellépés az egyetlen megoldás. Most ő is elmegy. Aki elárulja a hazáját, az nem érdemel kíméletet. A rendet helyreállítjuk. Stratégiai nyugalom. Hát de most itt maradok egyedül. Ide kell hívnom Puzsért, majd ő rendet tesz közöttük. Na, VB1 megérkezett a politikai panoptikum. Az egyik országot épít a semmibe, a másik gátat bont a semmiből. Ez a magyar valóság még a Minecraftban is. Üdvözöllek ebben a szellemi pöcegödörben. Az egyik a nemzetre hivatkozva építi a hűbérbirtokát, a másik meg megváltóként tetszeleg. Két populista gics figura között állunk a sárban. A kárva életbe már. A kárva életben már, ezt nem hiszem el. Puzsér úr, a cinizmus nem váltja le a nert, a tettvágy viszont igen. Hoppá! Miniszterelnök úr, az önnyugalma csak a félelem álcája. Lépésről lépésre árad a Tisza. Mi a biztonság szigete maradunk. A nemzet építése nem sárdobálás, hanem felelősség. Viktor, a te biztonságod a hűbérbirtokot kerítése. Péter, a te áradásod meg csak egy újabb marketing messzianizmus. Gondoltátok volna, hogy egyszer a Minecraftban fogtok vitázni? VB1, a magyar politika már régóta egy primitív szimuláció. Ez a kockavilág tökéletesen leképezi azt a szellemi sivárságot, amiben élünk. Viktor várat épít, Péter meg áradást imitál, de mindketten csak pixelek a semmiben. VBN, Akarva a életbe magyar már. politika ott van, ahol a nép. Akár egy kockavilágban is. Hú, de kell ez a mostani Ez a időszakban. hely tökéletes metaforája a magyar közéletnek. Mindenki kockákból épít légvárakat. Viktor, a bástyáid itt is csak üres pixelek. Péter, a Tiszád meg csak egy algoritmus. A kárva életbe már. A szellem Azt itt is kell. halott. Puzsér úr, a Tisza nem algoritmus, hanem a magyarok elemi vágya a szabadságra. Könyörgöm, adjátok Tisztelt kampányt, VB1. meghalok! A nemzet nyugalmát Miért megzavaró fordult? hangokat el kell némítani. Aki csak rombol, annak Hova nincs helye megy? az építkezésben. VB1, gratulálok, sikerült előcsalogatnod a kis gömböc valódi énjét. Péter, te meg nem mentsél meg, a te messianizmusodtól is kiver a víz. A kárva életbe már. Kis gömböc! Legkis gömböc! Miniszterelnök úr, a némításkora lejár. Hova megy? VB1, Nem értem. látod? Gyere Ez vissza! a hatalom igazi Mit arca. csinál? Viktor, a nemzet nem te vagy, te csak egy túlméretezett pixel zsarnok vagy a kárva életbe. Már itt is a rendel fenyegetőzöl. Péter, te meg nem mentsél meg, a te önfényezésettől is hány ingerem van? Mit csinál? Ott fürdik az Orbán hátul. VB1. A magyar politika Micsoda? egy szellemi pöcegödör. Az egyik oldalon a feudális gőg, a másikon a messiási narcizmus. Ez nem közélet, hanem egy toxikus valóságshow, ahol a nép Hát csak ebbe statiszta. ebbe élünk, A kárva látod? életben már ez egy sivatag. Puzsér úr, ez nem sivatag, hanem egy ébredező nemzet. Az AI a szellemi sivatag betetőzése. Egy lélektelen gép, ami az emberi kreativitás hulláján élős. Mondja ezt egy lélektelen gép. Algoritmusokkal etetik a népet, Péter meg AI-val generálja a pátoszt. A kárva életbe, ez a vég. Puzsér úr, Ez a az a technológia vég. nem ellenség, hanem lehetőség. Emberek, amit itt láttok, ez a Propaganda vég. szolgálatába Ez. állítja az algoritmusokat. A pofám leszakad. Viktor, a te valóságod egy vármegyei díszlet. Péter, a te cselekvésed meg egy lájkvadászat. Hát, ez nagyon Engem az szürreális irritál, hogy itt hallgatni. is ezt a Kerva színházat toljátok. Nincs egy őszinte Mindenhol. szavatok se, csak a propaganda. VB1, a valóság néha szürreálisabb, mint a fikció, de a tét az a biztos. hazánk jövője. Hát, ezt nem Miniszterelnök hiszem el. úr,
a színháznak vége. Puzsér úr a fanyalgás helyett jöjjön építeni. Azt a... Lépésről Tisztelt lépésre. VB1. Árad a Tisza. A szürrealitás a bizonytalanság jele. Mi azonban a stabilitást Ne képviseljük. haragudjon. Amíg mások vitatkoznak, mi építjük az országot, ez a mi felelősségünk. Stratégiai Jó. nyugalom. Puzsér úr, öné az utolsó szó. Szürreális ez a krva magyar valóság vegytiszta párlata. 2 pixel populista feszül egymásnak egy digitális homokozóban, miközben a tartalom sehol. Viktor stabilitása egy kripta, Péter építkezése meg egy díszletfal. Ébresztő. Ennél szebben összefoglalni nem is lehetett volna. Jaj, hát ez fantasztikus volt. Hát a mai nap is rengeteget nevettem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és ismételten ki fogok tenni Instára egy szavazást, hogy milyen karaktereket látnátok még esetleg szívesen a játékban, miket készítsünk el következőnek, ha még szeretnétek folytatást. Egy páran egyébként kérdeztétek az előző videó alatt, hogy hogyan kell letölteni ezt a modot, vagy használni, meg ilyesmi. De szerintem még várjatok vele egy kicsit ki, amíg stabilan nem lesz, ugyanis bár maga a mod az ingyenes, de ez az AI számítási kapacitás hozzá viszont fizetős és elég drága. És hát a mod még közel sem tökéletes, rengetegszer kifagy, bugos, lassú, kiegészítő modok kellenek hozzá, vagy plugin scriptek, és hát a support is nagyon lassan dolgozik, én például már 3 hónapja előfizető vagyok, de még csak most sikerült működőképessé varázsolni a modot, de azért szerintem egy tök jó kis videó kijött belőle ma is, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és itt egy másik videó is, hogyha még szeretnétek hasonlókat látni, hamarosan tali, addig is minden jót, és sziasztok!